Darcy, nem kellett volna idejönnöd. Mutasd! Északi sark. A főnökség hajthatatlan. Tovább ásunk. A munka nem állhat le. Nem, menj át a kapun. Semmi kamera. Parancsa van, hogy jöjjön. A nemzetközi jog nem érvényes idefent. Elsősorban geológusok vagyunk. Ha ez történelmi szempontból egy kicsit is jelentős, akkor leállítjuk. És én állítom le. Ó, le akar lőni? Lőjön! Hé, ne lőd le! Ez kézőrület. Őrület. Na, mit mondasz? Hogy megváltozik a történelem. Texas, Egyesült Államok. Get caught in the water. Get torn in the wind. I could drown in the river. While the sun burns dim. Na csak, ki szíveskedett melóba jönni?